Ha, úgyhogy... De oda dobtad a szélén, ugye? Ai monoleta! Oda dobta. Igen, oda dobta egész a bója. Második fogás. Hoppá! Majd szóljak külön. Más, az fönn van itt a fánál valahogy. Igen, ott van. Szóval ne bénáskodj ott a hálóval, nem, vagyis a meredóval, mert nem látok semmi. Ez a kameráz hallgat. Éj, Lobó, mit érzel? Érzem, hogy ez jobb lesz, mint az előbb. Az fest jó dolog. Görbül. Amikor kinyír valami 2 kilát. Ez a 10-et mögüti. Hoppa. Jó, hogy nem, hát ki kell fárasztani. Mi következő? Én látom. Azt a 7 centig, gyere már. Nézd. Túgai. Diga. Túgai. Már itt? Hát még nem egyenlőre. Először úgy, hogy legalább az ólom kilátszom, az. Nem látom, hogy hol van pont. Látom, hogy az ólom. Mert még beleakad, akkor bad. Ez így nem olyan rossz. Nem közepes. Ez mondom, hogy 10 kiló. Azért nézd meg, hogy meg izéli a botot, ne szárjának. Meg görbíti. Kifáradtál? Majd nagyon messzire mély, hely. Lobó, te is kifáradsz a végén, meg a halé? 700-át, húz, nézd. Van benne, hogy erő. Görbül. Túgai. Várjál. Húszra a féket? Nem engedem tovább, az itt menni, amennyi van. Itt. És... A hangot mennyire szeretem, hogy nézem. Felcsap az úrfi. Az én tippem 10 kila. Fest jó érzés, az biztos. Tükrös lesz. Tükrös. Hát eddig is láttam már. Nem engedted, hogy én húzzam ki. Fuck. A Salma megengedi. Szalma, nem is fog halad Szalma. Mit akarsz Szalmával? Ja, Salma, most a kamera előtt mondtad. Ez még egy kirolvás. Tudod mi van? Azért már akarod annak bot. Nedvesítsd meg a izé. Dusakot, pisálj rá. Ott van a laborba víz, komolyan, azt öntsd rá.
Én meg majd én meg. Nem akar még bele kinni? Nem, de lejjebb. Kezd már meg tőle. Na most már két feladta magát. Megadta magát az úr. Ugye? Megvan. A vizet a butot. Hoppá, éj, a kamerát ne csapd le. Rohadék. Ez rövid Nézd. Mindegy, ilyen 10-et tippőtem. Amennyi lesz. Rövid, de öblös. Azt a 700, na az ilyen ponzsikat szeretem. Én is imádom ezeket. Várja. Hol van a zsák? Kétet kap. Nálatok van. Nézd meg, ez az akadás nem lesz szöbb. Kettő szöbb nincsen. Nézem, hiszen megsértette. Csindis, no? Nem az, ki van bassza. Jó, állj át, Amaru. Éj, ez kamera, bazeg. Nem, de majd nézem. Telefonom aztán, majd csinálsz fényképen. Tudsz belevenni egy zsét? Nem, a közepét húzzák balra. Szép, szép kis halacska. Azt